Oké. Sziasztok srácok! Itt van egy új videó, amiben 2 játékot fogunk kipróbálni, és itt van velem ugye Berci is, mert ő elfelejthetetlen a videókból. Igazából szerintem fogok olyan videót csinálni, amiben nem lesz benne Berci, sajnálom Berci. Igen. Ja, tehát hogy most kezdjük is el a játékot. Menjünk be ebbe a 2-s izébe. Gyere! Na, bementünk. Valószínűleg ismeritek a játékot, de aki nem ismeri, annak elmagyaráznám a játék lényegét. Meg amúgy Bercinek is, mert Berci sem ismeri egyáltalán a játékot. Szóval 24 órát kell ebben a liftben túlélnünk, és a lift mindenféle szobánál meg fog állni, és szépen kilútoljuk, elraktározzuk, majd megpróbálunk túlélni 24 órát. Tessék? Igen, megy a lift éppen. Valószínűleg fél percnél fog megállni. Oké, itt megállt. Itt fönt visszaszámol, mindenfélét vigyél el. Hogyha meg véletlenül találkoznál szellemmel, akkor vagy fuss az életedért, vagy ezt megszívtad. Itt van van gázmaszkom, az nagyon jó. Az még hasznos lehet, mert van olyan valamiért, hogy toxikus. Basszus. Egy szellemre nyitottam. Oké, srácok, innen már nincs menekvés, csak akkor, hogyha futok. Egy medkitem. Szó szerint csak futni kell a szellem elől, azt... Ha bemész a liftbe, akkor is kergetni fog? Basszus. Megölt? Nem, még nem, szerencsére ez nem öl meg. De itt van amúgy egy medkit, és amúgy mindenfélét vigyél el, tehát hogy... Most már egy patkányra is rányitottam, ez csodálatos. Iszok egyet. Áj, basszus, de melyik jött fel, a patkány vagy a pók? A pók. A patkány is jó. Itt van valami mekis kaja. Oké, ezt elvittem. Valamit... Itt van valami taco. Addig megeszem ezt. És egyébként, ha megsebez, akkor utána már el fog tűnni? Csak a szellemnél van így. És akkor mit csináljuk ezzel a veszett egérrel? Nem tudom. El kell raktározni a cuccokat, például. Medkit az itt lesz. Csak legyen már érted, hogy nem egy embert próbálsz megölni. Még a pók is itt van. Elnézést, srácok, néz ki, nem... Várj, közelebb hozom a Bercit, hogy jobban halljat. Na jó, most már így valószínűleg hallani fogjátok, és mit tegyek ebbe a csodálatos sütőbe. Kaját. És a vizet hova rakjuk? Hogyha ide... Berci, gyere gyorsan! Gyere! Elindult! Jönnek valami szörnyek, vagy nem tudom. Gyorsan induljon a lift! Akkor ezeket ide a polcra kell rakni, a cuccokat? Hát hogyha... Amúgy ide kell rakni a vizet, és... Most pont nincs az item nálunk. Csodálatos. Micsoda? Jó? Nincs az item nálunk, ami... meg lehetne ezt az izét fixálni. 24 órát kell túlélni? Nem, csak 24 percet. Ez már nem jó.
Oké. Eddig amúgy kiveszem a vizemet, mert egy kicsit szomjas vagyok. Ja, és amúgy minden ilyen vizes, meg kajacuc elvileg 50-et tölt, szóval jó. Igen, és most szépen várhatjuk, még megáll valahol a lift. Addig pedig itt bent kell sebződnünk. Például... Az a baj, nem jön belőle még víz. Na mindegy, megeszem ezt az almát is, én konkrétan Jó, megállt itt. Kb. 2 óránál. Ja, ezt tudom. Ezt a helyet, ezt tudom, ezt ismerem. Poroltót elviszem. A gyertyát is elviszem. Igen, az jó lesz majd a liftbe. Hogyha bármi... Nincsen kulcs. Ha bármi olyan dolgot találsz, mint például fogaskerék, vagy valami olyan cucc, amivel meg lehet javítani valamit, azt azonnal vidd el. Mert az... most pont van az nálam. Oké, akkor most... Pók! Berci, amúgy te is vidd el ezt a, mit tudom én, milyen izét. Nézd, ezt vidd el. Jó. Abban a szobában, amit kinyitottam, mert az kulcs nélkül működik, abban benne van egy pók. Nem is kicsi. Valóságban nem félek ennyire a pókoktól. Oké. Amúgy, Zente, van kajád, mert már csak 9, és vízből pedig 30 van nekem. Ja, akkor itt van víz. Berci, itt van ebben a szobában a víz, menjél bele, addig én elterelem a pókot. De csak víz van, nekem inkább kaja kéne, mert abból csak már 4. Szerencsés van raktabasz, meg medkitot. De az a baj, az nem lesz elég. Ne, egy kajám van! Nem, nulla kajám van! Nulla, vagy mindjárt elindulunk. Eddig ezt megfixálom. Berci, gyorsan, gyere! A raktapasz! Oké, de mindjárt meg fogunk halni. Nyugi, itt a csavar. Ebben már nem kell csavar? Már nem kell csavar, csak gyere. Ja, akkor induljunk már. Nulla kajád van, akkor tudom, mit kell csinálni. El kell költeni az összes pénzemet kajára. Várj, ide lerakom ide le fogom rakni a valami. Berci, ugye mondd, hogy hoztál ilyen cuccot, nem? Várj. De ez nem segít sajnos. Várj, Berci, egyél egy medkitet, vedd fel ezt a medkitet. Ide rakok akkor a hűtőbe rakom az almát, és te vedd ki az almát. Itt van az alma. Edd meg. Jó. És közben mindjárt megfagyunk, és van nálam gyertya, az bármit is csinál egyébként. Nem, csak a sötétség ellen segít, szóval lehet, hogy igen, jól van. Már 3 óránál járunk végig. Általában sokáig szokott menni a lift, szóval... Eddig amúgy ezt az izét leteszem ide. Én is ide lerakok egy csavart. Oké. Majd valamikor megáll lesz a lift.
Ez így engem nem annyira boldogít. Én már mutatom, hogy meghaltam. Jaj, ne, még a water is elfogyott. Ne. És mindjárt az éjségem is el fog fogyni. Igen, van valami olyan cuccod, amivel meg lehetne javítani a álljon már meg ez a lift! De álljon meg ez a lift! Állj meg! Ki akarok menni, mindjárt meghalok. Vagyis azért, ha ezt csinálom, akkor ki fog jönni? Nem, biztos. Jó, megállt. Nyisd ki! De miért te be a szobába dob be? Itt van-e valami kapucsi? Itt be! Azt a srácok, látjátok az életemet? Ugye látjátok? Mert... Jó, behasználom. Miért éhes vagy? Ne. Oké, srácok, akkor egyedül folytatom, addig... Beci, te tudsz spektételni? Nem biztos, hogy én is olyan sokáig leszek a advanced-et. Ja, de amúgy hülye vagyok, itt a kulcs. Ezt is ki. Remélem lesz olyan fixáló izé, amivel ki lehet, meg lehet javítani. Az micsoda? Azt hiszem. Jó, már kevés idő maradt, szóval ezt gyorsan nyisd ki. És remélem van olyan fixáló izé, amivel meg lehet javítani. Nem mondd, hogy nincs. Utolsó szoba reménye. Jó, ott van ez a fixáló izé, jó. De mennem is kell. Jó, vagy javítsuk. Nem biztos, hogy tényleg olyan sokáig kibírom. Gázmaszk. Jaj, ne, ez búvármaszk. Egyszerűen lehet, hogy most fog véget érni, és még innom is kell, hát ez csodálatos. Srácok, hát akkor csak 5 percet tudtunk itten túlélni, lehet, hogy én túlélem a 6 percet is, de többet már nem biztos, hogy túl fogunk írni, kivéve, hogyha kinyílik a lift, de már szomjas is vagyok, szóval ez már nagyon nehéz, hogy túléljem. Jó, elment a toxic gáz, de viszont én szomjas voltam. Már még csak 5 órát éltem túl. Oké, akkor mehetünk a következő játékunkra, amivel egy kicsikét, nagyon-nagyon kicsikét játszottam, szóval kb. Egyre. Berci, privát szerverben legyen, amúgy ez tök mindegy, szóval inkább nem lesz privát szerver. Kérdeztem a Robloxban, mert nem akar betölteni a lobbit. Oké, akkor itt vagyok ebben a játékban. A srácok már látják, hogy milyen játékról beszélek. Egy kicsikét.
Oké, akkor srácok, halljátok, a Berci az ismeri. Rakjuk le, 20 pénz. Jó, percenként 1,10 dollárt kapok, hát én örülök neki. Percenként már 1,25 dollárt kapok. Mi az? Hova? Ja. Oké, és mikor jössz vissza? Akkor, de majd visszahívtok, ugye? Akkor szia! Srácok, hát gondolom hallottátok, sajnos itt van a videónak a vége. Én örültem, hogy itt lehettem.